Szia, szia! Kérlek, feküdj rá az ágyra. Szia! Voltál szoliban esetleg az elmúlt egy hétben? Aha, voltam. Pont tegnap voltam. De látom, téged is jól megfogott a nap. Én nem voltam. És így, hogy szolizni voltál, így nem tudom elvégezni a kezelést. Nem tudom, miről beszélsz. Szerintem tökre meg tudod csinálni a kezelést. Nem. Szerintem nagyon jól meg tudod csinálni a kezelést. Üdvözlünk, szia! Kérlek, ülj fel az asztalra. Szia! És akkor kezdhetjük is a kezelést. Csak ülj fel, nyugodt. Ja, hát képzeld, elmentünk igen, hova? Elmentünk az állatkertbe. Elmentünk az állatkertbe a családdal, és olyan kis aranyos majmócákat láttunk, hogy odaig voltak a gyerekek. Oké. Úgyhogy így nagyon cukik voltak. De jó. Fedem először az anyai jegyeidet. Igen. Itt is fed le. Okés, igen, látom. Meg még itt is, csinálom. itt is. Úristen, nézd! Igen. Figyelj, ezt azért jobban is lefedhetnénk, mert nem akarok itt ilyen rákos lenni, meg Semmi minden. bajod nem Tehát lesz, így is igen. hetente járok bőrgyógyászhoz. Okés, még itt is van egyébként. Add ide azt a ceruzát, hát nem hiszem el. Igen. Egyébként, mikor borotválkoztál utoljára? Ja, kellett volna.